Szeretettel köszöntünk mindenkit a Latin-amerikai Magyarországos Szervezetek Szövetsége által szervezett előadásunkon. A mai nap témája a disznóvágás, disznótor, mely során szó lesz a hagyományos magyar disznóvágásokról, és hallhatunk arról is, hogy Uruguayban hogyan zajlik ez az esemény. Buenas tardes. Les damos la bienvenida a todos en este evento organizado por LAMOS, la Federación de Organizaciones Húngaras Latinoamericanas. El tema que nos convoca hoy es la chacinada o la faena de cerdos. Vamos a ver algunos métodos tradicionales de cómo se hace en Uruguay. Hace poco han hecho una chacinada allá. És külön szeretném köszönteni a mai meghívott vendégeinket, Hankakas Istvánt, vagy ahogy sokan ismeritek is, Öcsit. Ő Magyarországról csatlakozik hozzánk. Y quisiera darle especialmente la bienvenida a nuestros oradores del día de hoy, a Hankakas István, o como la mayoría de nosotros lo conoce, Öcsi, quien se conecta desde Hungría. Federico Baltárt, Fedét, aki Uruguayból csatlakozik. También darle bienvenida a Federico Baltar, o Fede, quien se conecta de Uruguay. Jankovics Károlyt, a LAMOS alelnökét és az Uruguayi Magyar Otthon elnökét, szintén Uruguayból. Carlos Jankovics, quien es el vicepresidente de LAMOS y también es el presidente de Hogar Húngaro en Uruguay, también se conecta desde Uruguay. És végül, de nem utolsó sorban Németh Katalint, aki Chiléből van itt, és ő teszi lehetővé, hogy spanyolul is megértsétek, amit mondunk. Y yo me presento. Mi nombre es Katalin Németh, yo me conecto desde Santiago de Chile y les serviré de intérprete en esta ocasión. És annak ellenére, hogy meghirdettük Mikit, sajnos Miki nem tud részt venni, egy új munkát kapott, ami miatt nem tud csatlakozni. Nagyon sajnáljuk, reméljük, hogy a Buenos Aires-i disznóvágásról is majd a jövőben hallhatunk, és hát ezúton sok sikert kívánunk Mikinek az új munkájához. Lamentablemente, Miki no se va a poder conectar, por mucho que tenía toda la intención de exponer. Obtuvo un nuevo trabajo y eso le impidió estar aquí. Esperamos que al futuro igual podemos hacer una reunión y compartir la experiencia de Argentina en este tema. Y mientras les deseamos el mejor de los éxitos en su nuevo trabajo. Egy kis technikai információ, szeretnénk megkérni mindenkit, hogy az előadás alatt a mikrofonokat halkítsák le, némítsák le, hogy közben ne zavarjuk az előadókat, és majd utána lesz lehetőség kérdéseket feltenni az előadóknak. Una breve información técnica. Les pedimos a todos, por favor, que mantengan sus micrófonos apagados durante las exposiciones para no alterar a los que hablan. Al finalizar la ponencia vamos a tener un espacio para preguntas-respuestas. És akkor felkérem Jankovics Károlyt, Karcsit, hogy nyissa meg az előadást. Y le doy la palabra e invito a Carlos Jankovics para que abra nuestra presentación de hoy. Bueno, buenas tardes desde acá de Uruguay para todos. Es un verdadero placer dar inicio de esta charla. Como todos saben, esto se enmarca dentro de programas que está de alguna manera diseñando y llevando adelante el LAMOS, que es la Federación de Entidades Húngaras de Latinoamérica, y fundamentalmente porque entre todos los representantes de los países de la región entendimos de que esta federación podía generar una fuerza extra a todo lo que estamos haciendo individualmente cada país por mantener las tradiciones y sobre todo por el legado que nos han dado nuestros ancestros
en estas tierras latinoamericanas sobre lo que es las tradiciones y la cultura húngara. Hoy tenemos un tema que por lo menos para Uruguay es muy sensible porque bueno, intentamos, más allá de mantener las tradiciones, de honrar un poco las actividades y los trabajos que hicieron todos nuestros antecesores, nuestros padres, nuestros abuelos, nuestras familias amigas de toda la vida que se reunían en el hogar húngaro. Y bueno, esta es una de las tradiciones que por más de 65, 70 años se siguen llevando adelante en el Uruguay, y bueno, que es el tema de las facturas a base de cerdo. Es algo que más allá de hacerlo por mantener una tradición, es algo que convoca a mucha gente, que la gente lo solicita, que la gente lo disfruta, que tiene su particular característica húngara, que todo el mundo lo reconoce, no solamente los que participan de estas actividades, sino que quienes lo consumen. Es por ello que, bueno, nosotros lo mantenemos fuertemente como una actividad en nuestra institución, pero también convocamos a todos los demás países que puedan encontrar una beta de poder desarrollar esta actividad, se la recomendamos, y por supuesto que se cuentan con todo el apoyo de los experientes tanto de Uruguay como de Argentina, y por supuesto ahora también, gracias a los contactos que tenemos, como en el caso de Ötzi, que nos pueden asesorar, que también tienen muchos años de tradición en esta actividad, pueden apoyarlos como para empezar también en una actividad muy linda que congrega mucha gente y que da mucha satisfacción. Así que bueno, sin más, agradecerles a todos la participación y que disfruten de esta presentación tan interesante. Gyorsan Ötzinek, Karcsi üdvözöl mindenkit. A mai előadás a LAMOS, a Latin-amerikai Magyarországos Szövetségek Szervezete programsorozatának a része, és hogy nagyon fontos az, hogy ezek a LAMOS előadások segítenek abban, hogy a latin-amerikai különböző országokban elosztott közösségek együttesen tudják a hagyományainkat fenntartani közösen, ne csak országokon belül, és azon kívül a disznóvágás témája egy szívükhöz közel álló téma, mivel Uruguayban rendszeresen csinálják. Egyrésztről ezzel tisztelegnek őseink, a szülők, a családok, a örökölt hagyományok előtt is, olyannyira, hogy már 65 éve ez egy rendszeres programja az uruguayi közösségnek, és hogy nem csak fenntartani érdemes, hanem meghallgatni a közösségek tagjait, akik rendszeresen kérik, hogy legyen a disznótoros, nagyon szeretik csinálni is, meg utána természetesen fogyasztani a hagyományos magyar ízekkel készült termékeket. Karcsi azon kívül nagyon ajánlja az összes többi közösségnek, hogyha még ezt nem csinálják közösen, akkor kezdjék el, mert hogy számíthatunk többek közt a te széles tapasztalatodra és segítségedre is ebben a témában, és mindenki élvezi. És megnyitott ezzel hivatalosan az előadásunkat. Köszönjük Karcsinak a köszöntő szavakat. És akkor át is adom a szót Hankakas Istvánnak, Öcsinek, és még mielőtt a témába belekezdenénk, arra kérlek, Öcsi, hogy azok kedvéért, akik nem találkoztak még veled, pár szót mondj magadról. Na hát Magyarországon születtem, ott is élek, 51 éves vagyok, nemrég töltöttem be, és hát igazából népművészettel foglalkozom. Elsősorban gyerekkorom óta 8 évesen találkoztam először a tanulmányokkal, lett a munkám is, jelen pillanatban is táncoktatással foglalkozom, illetve most egy művelődési háznak vagyok az megbízott igazgatója. Ettől eltérően van egy szakmám is, egy vendéglátó. Talán ez tud jobban kötni engem a disznóvágáshoz, vagy egyáltalán ennek a hagyományához. Agradecemos las palabras de Karcsi
pedimos a Ötzi que comience su exposición, pero antes de entrar en la materia propiamente tal, le pedimos que contara algunas palabras de sí mismo. En ese sentido nos cuenta que nació en Hungría, vive allá, tiene 51 años recién cumplidos. Su pasión es el folclore. Desde los 8 años que comenzó a bailar, sigue bailando. Hoy día enseña baile además y es director adjunto de un centro cultural. Pero su profesión lo vincula con la negocio de los alimentos. A táncon keresztül és a disznóvágáson keresztül találkoztam egyébként az uruguayi barátaimmal, karcsiékkal. Így kerültem aztán egy pár évvel ezelőtt Uruguayba is, és ott tapasztalhattam egy kicsit a helyi hagyományokból. Y a propósito del baile y la chacinada, que llegó en contacto con los amigos Uibari y terminó yendo a Uruguay a invitación de Corchi. Igen. Sokat beszélgettünk, amikor találkoztam vele, hogy egyáltalán a disznóvágások hogyan is működnek nálunk, és milyen lehetőség van Uruguayban. Y han conversado mucho cómo se hace la chacinada en Hungría y cómo se podría implementar eso en Uruguay. Igen. Én most egy kicsit megpróbálom összeszedni ezeket a dolgokat, amikről beszélgettünk, vagy egyáltalán, hogy értelmet nyerjen, hogy nálunk hogy is nézett ki, vagy hogyan van jelen pillanat egy disznóvágás. Y la información compartida durante esas largas conversaciones son la base de la exposición de hoy, partiendo cómo se realizaba la chacinada en Hungría. Igen. A disznóvágás és a disznótor, ez két külön dolognak vehetjük, mégis egyként kell, hogy értelmezzük. Y aunque el proceso de matar y faenar un cerdo y elaborar los productos posteriormente son dos cosas muy diferentes, en general, bajo el concepto de chacinada se refiere a ambos. Hogy mit is jelent gyakorlatilag ez a disznótor? Y en la práctica, ¿qué significa la chacinada? Ez a háznál, tehát háznál nevelt sertés vagy disznó hagyományos levágása, feldolgozása, és az azt követő vacsora jelenti gyakorlatilag ezt a fajta disznótort. Eso esencialmente incluye matar al cerdo criado en la casa, después procesar su carne y finalmente se culmina el proceso con una cena con los productos elaborados. Manapság sokan feleslegesnek és brutálisnak tartják a disznóvágásokat. Hoy día varias personas consideran la chacinada como innecesaria e incluso brutal. Ennek két oka lehet. Az egyik, hogy egyrészt az állatnak a szeretete, a másik pedig az étkezési szokások megváltozása, és gondolom ide most a vegetáriánusra. Egyre többen vannak körülbelül most már azok, akik mellőzik a húsfogyasztását. Y para eso, en general, podemos considerar dos razones. La primera, el amor hacia los animales. Y en segundo lugar, el cambio en nuestros hábitos de alimentación. Aquí me refiero principalmente a los vegetarianos. Cada vez hay más personas que prescinden del consumo de la carne. Szerencsére sokan hülyek a hagyományhoz, mint ahogy én is, és mai napig is részt veszünk, illetve csinálunk disznóvágásokat. Por suerte, muchas personas mantienen estas tradiciones como Ötzi y activamente practican y disfrutan de ellas. A magyarok mindig is azt gondolom, hogy szerették a sertéshúst, haszonállatnak tartották, fontos haszonállat volt.
Los húngaros tradicionalmente tienen un apego a la carne de cerdo y consideraban al cerdo como un animal que aportaba mucho. Szinte minden háznál volt disznó, és természetesen 2-3 disznó is, amit neveltek, és a család számára hasznosítottak. Virtualmente en cada hogar habían 2 o 3 cerdos que se criaban para estos fines. Egy-egy ilyen disznóvágás a család egész éves hús és zsiradékkészletét adhatta füstölt húsban, tepertőben és zsír formájában is. Estas chacinas en su momento podían proveer virtualmente la necesidad anual de una familia de carne y de grasa, sea en forma de manteca de cerdo, carne ahumada, etcétera, etcétera. Egy ilyen disznóvágás igazi közösségi esemény volt. Y además la chacina era esencialmente un asunto comunitario. Nem csak a rokonok, hanem az egész utca részt vett egy-egy ilyen disznóvágásba, egymásnak segítettek. Ayudaban entre ellos no solo los familiares, sino muchas veces los vecinos de toda la calle. Igen. Jelen voltak a kicsik, nagyok egyformán. Participaban pequeños y grandes. Természetesen a kicsiket nem keltették korán, mert ugye minden egyes disznóvágás korán kezdődött a sok munka miatt. Nem keltették őket korán, de sok esetben a disznónak a lebökésénél sem lehettek ott a gyerekek, illetve nem voltak. Normalmente a los pequeños no los levantaban tan temprano, aunque los adultos tenían que partir de madrugada, considerando que el proceso involucra muchísimo trabajo. En general a los niños no los despertaban hasta después de matar al cerdo. Természetesen a gyerekek is kivették a munkába részüket, mikor már részt vehettek az eseményen. Y cuando sí se integraban los niños, participaban activamente en los trabajos. Ma már megváltoztak az állattartási szokások, és leginkább a szabályok. Hoy día ya las condiciones de criar animales se han cambiado enormemente. Most már vidéken is sok helyen megszűnt az állattartás a szomszédokra való tekintettel, tehát ugye a szagok és az egyéb hangos zajok elkerülése miatt. En el campo también se aplica este cambio. Normalmente la gente ya no cría animales en casa por consideraciones a sus vecinos en cuanto a olor, ruido, etc. Annak ellenére, hogy sokan hülyek maradtak a hagyományokhoz, úgy gondolom, hogy egyfajta turisztikai látványosság lett a disznóvágás és a disznótor. Y aunque muchos siguen manteniendo esta tradición, hoy día pareciera que esto es más una atracción turística, una chacinada. Igen. Egy kicsit arról beszélnék, hogy mikor is volt jellemző a disznóvágás időszaka. Y ahora quiere referirse en unas palabras a qué época se caracteriza por la chacinada. Ennek minden esetben a téli időszak adott helyet, általában András naptól kezdve. Milyen naptól, ne haragudj? András nap, ez november vége. Siempre se hacía en invierno, sin excepción, el proceso o el periodo de chacinada normalmente se vincula con el día de András o Andrés, que es fines de noviembre. Igen, sok esetben karácsony előtt kezdték meg a disznóvágást, és ez tartott egészen februárig. Mondhatom azt, hogy a bőjt időszakáig. Muchas veces lo hacían antes de la Navidad, en todo caso el periodo se extendía hasta febrero, hasta los periodos de ayuno. Hogy miért erre az időszakra terjedt a disznóvágás? Hát nagyon egyszerű. Egyrészt régen ugye nem volt hűtőszekrény, és a húst valamilyen módon tartósítani kellett. ¿Por qué se hacía en invierno? Muy fácil. Tradicionalmente no contábamos con refrigeradores y había que hacer un gran trabajo en la conservación de la carne.
Egyrészt az állatnak is megfelelő súlyúra kellett nőnie, kellett ez az időszak, és hát ha már vágás érett volt, akkor viszont megfelelően kellett találni egy olyan lehetőséget, ami igazából tartósítani tudja ezeket az élelmiszereket, mert gyakorlatilag a disznónak minden részét felhasználták. Había que esperar por un lado que el cerdo engordara lo suficiente como para poder comenzar el proceso, eso también tomaba tiempo, y después cuadrarlo con un periodo que permitía hacer los largos procesos de conservación. Nótese que se utilizaba toda y cada una de las partes del cerdo durante el proceso. Ugye említettem, hogy nem volt hűtőszekrény, tehát ilyen módon nem tudták tartósítani több hónapig vagy hetekig az élelmiszert, hogy hűtőszekrénybe tegyék, viszont volt egy olyan eljárás, 2 olyan dolog, amit már ismertek. Az egyik az, hogy a füstölni való áru, vagy egyáltalán a hosszú ideig eltartható áru, ilyenek a sonka, a szalonnák, illetve a húskészítmények, kolbász, hurka, ezeket ugye fel tudták füstölni és el tudták egyrészt tenni, ennek hosszú eltarthatósága volt, majd a füstölésről később még beszélek. Como mencioné que no había refrigerador, no significa que no había métodos de conservación eficientes, principalmente dos. Uno pasaba por ahumar los productos que generaban los jamones, tocinos y los productos elaborados como las longanizas o las prietas. Ami nem volt alkalmas füstölésre, illetve amit nem füstöltek fel vagy szárítottak, azokat pedig lesütötték egy úgynevezett vindőbe. Ez a vindő, ez egy edény, ez egy fémedény, ami, hát nem is tudom, hogy mondjam, ez egy tágas fémedény, mély, mint egy vödör, olyasmi különböző méretekkel. Ebbe lesütötték a húsokat, és utána zsírral lefették, folyékony zsírral, kisütött zsírral lefették, gyakorlatilag mindenhova be tudott úszni ez a zsír, és megdermet rajta. Nagymamámnál még láttam ezt a fajta hagyományt, és akkor, amikor felhasználták, illetve felhasználásra került a hús, akkor csak kivettek ebből a zsíros húsmaradványból, és csak át kellett melegíteni. Ez hónapokig el tudott. El otro método de conservación consistía en asar la carne en algo que se llama vindő, que se podría describir como una olla, o en Chile al menos le dicen fondo, de gran tamaño y profundidad. Una vez asada la carne, lo cubrían con la grasa líquida. Al enfriarse la grasa se solidifica, penetrando en la carne en sí y conservando de esta manera por meses. Y cuando se quería utilizar, había sencillamente que sacar el pedazo de carne de la grasa solidificada y calentar. És akkor most a disznóvágásnak a folyamatairól, hogy is néz ki egy ilyen disznóvágás, illetve hogy nézett ki. Hát ugye ebből minden esetben nagy mennyiségű hús jutott a családra. Ahora vamos a hablar del proceso en sí de la chacinada, que proveía a las familias de una gran cantidad de carne. Igen. Említettem, hogy turisztikai látványosság ma már régen nem eladásra, elsősorban nem eladásra, hanem tényleg saját maguknak vágták, illetve készítették elő a télire, vagy akár az egész évre valót. Y aunque les comenté anteriormente que hoy día esto es más bien una atracción turística, antaño no se hacía ni para estos fines ni para venta. Las familias así obtenían su propio stock de alimentos. Minden részét felhasználták az állatnak, még a belsőségét is. Todas las partes del animal se procesaban, incluyendo los interiores. Az első állomása volt a disznóvágásnak, ami a legfontosabb volt, az az áldomás. Ez az áldomás, ez gyakorlatilag a pálinkaivás. El primer paso fue siempre la bendición,
Normalmente se hacía acompañada de pálinka o aguardiente. Ez jellemzően egy volt, sok esetben sokan a nap különböző szakaszaiban is áldomást ittak, ennek néha rossz vége volt, hogy a végén azok az élelmiszerek, amik ilyen kolbász, kurka, egyéb, vagy elsózódott, vagy nem készült el, vagy valami érdekes dolog történt vele. Debiera haber una bendición al inicio, pero la realidad es que muchas personas durante el transcurso del día y del trabajo volvían a brindar, ¿cierto? Con pálinka, en exceso afectaba el proceso, especialmente la elaboración de los productos como las longanizas o las prietas, que o terminaban más saladas de la cuenta o no se terminaban nunca. Igen. Egy ismerős mondta, hogy hát mit kell csinálni, hogyan kell a disznóvágást csinálni, vagy hát mégis mit kell tenni. És azt mondta, hogy hát az a helyzet, hogy nagyon korán el kell kezdeni inni. Cuando una persona preguntó, pero explícame cómo hay que hacer paso a paso este proceso, la respuesta es, hay que partir con el trabajo muy temprano y también hay que comenzar a beber muy temprano. Volt, aki ezt félreértette, és a szombati disznóvágást úgy kezdte el korán, hogy már csütörtökön. Pero sí había personas que mal entendieron eso de comenzar a beber temprano. Si la chacinada se hacía el sábado, ya comenzaron a prepararse con pálinka el día jueves. Igen. Na de viccet félretéve, igazából a teljes munka kezdete az gyakorlatilag onnantól indul el, hogy az állatot kivezetik az orból. Ennek különböző fortéjai voltak, aki a fülénél fogva húzta, de erre vannak különböző eszközök, például egy ilyen, hogy orrfék. El primer paso del proceso es sacar el animal, que tiene sus trucos y varias personas tenían distintas maneras de poder arrastrar al pobre animal al lugar de la matanza. Normalmente lo hacían por la oreja y también usaban algunas herramientas como, traduciría como freno de nariz. Ez az orrfék, ez egy dróthurok, amit beakasztanak a felső állkapocsba. Este famoso freno de nariz es un gancho metálico que enganchaban en el paladar superior del cerdo. Ez természetesen az állatnak nem nagyon jó, de ezzel húzzák ki az orrból. Y aunque no es un procedimiento amistoso con el animal, se utilizaba ampliamente para arrastrar al cerdo al lugar. Ha sikerül kihozni az orrból, akkor utána jön az állatnak a leterítése gyakorlatilag, és a leszúrása az állatnak. Ez sok esetben úgy történt, hogy kézi erővel eldöntik a disznót, ráfekszenek, rádőlnek, és aztán egy határozott mozdulattal a fej alatti résznél azt mondják, hogy a szedcsonttól egy tenyérnyire megszúrják az állatot, valamilyen artériáját, hogy ki tudjon vérezni. Y después había que acostar al cerdo y matarlo lo más rápido posible, normalmente con fuerza bruta, entre varias personas, varios hombres, le dieron vuelta al animal y más o menos a una altura de una palma debajo del esternón se realizaba la matanza, es decir así, con un cuchillo clavaban en este punto atravesando una arteria importante. Egy ilyen terítéshez sokszor 3-4, akár több ember is kell, akkor attól függ, hogy mekkora az állat, mert ugye egy disznó az olyan 180-200 kiló körül kezdődik. Y para poder acostar al cerdo y matarlo se requería normalmente la fuerza de 3, 4 hasta 5 hombres, considerando que el peso de cerdo parte de 180 a 200 kilos cuando llega al momento de poder faenar. Láttam olyan disznóvágást is, ahol elég volt 2 ember is, mert tehát kivezették ugyanúgy az állatot, de nem ledöntötték, hanem vagy egyszerűen
halántékon, vagy fejbe verték baltával, mint elkábult, nem kellett lefogni, hanem egyszerűen le lehetett szúrni. Illetve van egy újabb formája, az pedig az árammal való elkábítás. Az állat kivezetése után a nyakánál megszúrják, és akkor elkábítják egy ilyen árammal. Nem pusztul el, de kimerevedik annyira, hogy nem kell lefogni, csak meg kell szúrni, és gyakorlatilag kirúgja magából az állat a vért. También ha visto casos en que una o dos personas han sido suficientes para este proceso. En este caso normalmente no intentan acostar al cerdo, normalmente va con un golpe fuerte con un hacha en la frente y eso aturde al animal lo suficiente como para tener tiempo a clavarlo y matarlo. U otra alternativa es que los aturden con una descarga eléctrica cerca del cuello y el animal además queda tieso lo suficiente como para poder clavarlo sin dificultad. Említettem, hogy mindent felhasználtak régen, legalábbis a disznóvágáshoz, így a vér is, tehát amit ugye mondtam, hogy megszúrás után a vér kinyomja magából az állat, már a vér felfogása is egy fontos dolog volt. Y después de matarlo, se dejaba desangrar el animal. Como mencionaba, todo el cerdo se utilizaba, incluyendo la sangre, por lo tanto, recoger esta sangre ya era un primer paso importante del proceso. Két okból volt fontos. Egyrészt a reggeli, az első falatok ebből készültek el sok helyütt, mert hogy hagymával, ledinsztelt vagy lesütött hagymára dobták rá ezt a vért, és sütötték le kis sóval, borssal. Ez volt az első falat, illetve ugye a későbbiekben majd a hústermékhez, a hurkához elkerülhetetlen kellék volt a vér. Porque era importante la sangre, por un lado formaba parte en general o en muchas partes del desayuno para todos los que trabajaban. Se saltea sobre cebolla, adicionando un poco de sal y pimienta, fue el desayuno, y la otra parte se guarda para más adelante, cuando se utiliza para elaborar distintos productos indispensables en las prietas, por ejemplo. Ha az állat kiterült, akkor a következő fázis volt az állatnak a megtisztítása. Y una vez muerto el animal, se pasaba a la segunda etapa, que era limpiar. Ugye a szőrt kellett róla eltávolítani elsősorban az állatról, ez forrázással vagy pörzsöléssel lehetett elérni. En primer lugar, había que eliminar todo el vello del cuerpo animal, que se hacía con agua hirviendo o quemándolo con fuego. Én őszintén szólva a pörzsölést jobban szeretem, már csak azért, mert a forrázástól egy kicsit ilyen gumiszerű lesz a bőr, és már füstölés után sem lesz kellően jó anyagú. Personalmente prefiere trabajar con fuego, considerando que cuando uno lo hace con agua hirviendo, eso afecta la calidad de la piel, lo torna como si fuera un poco goma y el sabor también se cambia. Régen szalmával beterítették az állatot, meggyújtották, és aztán szépen lepörzsölte magát. Antiguamente se cubría el cuerpo del animal con paja, se prendía fuego a la paja y eso quemaba los vellos y después había que frotar nomás para sacar el resto. Voltak olyan helyek, olvastam róla, hogy szentelt gyertyával gyújtották meg a szalmát, azért, hogy kellő mennyiségű élelem legyen az állatból, minél tovább eltartson. Conocí de tradiciones lugares donde encendían la paja con una vela bendita, de manera a asegurar que el proceso resulte en suficientes alimentos para la familia. Ha már természetesen mindez gázpalackkal és pörzsölővel készül, tehát egy gyorsabb eljárással. Ugye az állatról lepörkölik a szőrt,
és aztán kap gyakorlatilag egy ilyen erősebb feketés színt, ami mosás által lesz aztán szépen hófehér gyakorlatilag. Mindez persze, igen, mondjad. Hoy día ya lo hacen con quemadores a gas, es un proceso así mucho más rápido y el hollín resultante que queda en el cuerpo del animal sencillamente se lava con agua y termina siendo un color claro, pristino. Én természetesen attól, hogy meg van pörkölve, az még nem lesz így kész, mert ugye ezt le kell takarítani kézzel, illetve különböző eszközökkel, késsel, karószerszámokkal. Mindenhonnan az állatnak a köréig is ki kell szedni az összes szőrt, és mindenféle olyan felesleges, ami nem fogyasztható élelmiszer. Así aún no está listo el proceso, después hay que entrar con cuchillos, por ejemplo, raspar el restante de los vellos o algunas partes del cuero que no se pueden o no se consumen. Ez elég hosszadalmas folyamat. Y eso es un proceso bastante largo y arduo. Ha az állat kellő módon meg lett tisztítva, akkor jöhet a bontás. Y cuando el animal está perfectamente limpio, se procede a faenarlo, a abrirlo. Ennek kétféle változatát láttam én. Az egyik, amikor fölteszik egy nagy asztalra, ennek az asztalnak a neve a hastok, és azon szedik szét, egészben az állat. Tehát az állat fönt van az asztalon, és úgy szedik szét. Egészben. Tehát nem vágják el, nem darabolják. Hay dos principales maneras de hacer este proceso. Ha visto una forma en que se levanta el animal y se coloca sobre una mesa grande, entero. Esta mesa se llama hostok, y sobre la mesa se hace todo el proceso. Igen. Itt nem a belezéssel kezdődik, ezt úgy hívják ezt a folyamatot, hogy óriára szedés. Azt se tudom, hogy kéne az óriát. Igen, akkor azt mondjad, hogy a gerince az állatnak egészben marad, tehát a gerincről szépen folyamatosan szedik le a húsokat a fejjel kezdve, és aztán szépen minden, a sonka, lapocka, minden lejön, de még a teste mindig egészben van, és aztán később jön ki belőle majd a belsőség része. Okay. En este proceso implica que la columna del cerdo queda entero, van procesándolo por partes, primero cortan la cabeza, después, no sé, cortan las costillas o el muslo, etcétera, etcétera, y finalmente llegan a las tripas, a los interiores. A másik ilyen, amikor felhúzzák egy rémfának hívják, egy ilyen állványra felhúzzák az állatot, ebben az esetben a belezéssel kezdődik, hogy a bél kijön belőle, illetve a belsőség, és utána ketté vágják az állatot hosszában. El otro método es colgar el cerdo de las patas. En este caso parten abriendo el tórax y sacar los interiores. Una vez hecho eso, cortan el animal en dos y así siguen procesándolo. És utána a félben vágott állatokat, akár ott a felhúzott állványról lehet folyamatosan levagdosni és aztán formázni, vagy pedig a fél állatot kiteszik erre az asztalra, és akkor az asztalon kezdik el lebontani. Ez a két lehetősége. Y cuando está el animal cortado en dos, ya es mucho más fácil trabajar con eso, o cortando en partes o volviendo al primer método, y así siguen trabajando. Igen. A bontásnál, ami lekerül először az állatról, az a feje. Primero se separa la cabeza del animal. Azt még hozzáteszem, hogy mi általában a félbevágást szoktuk alkalmazni, tehát a kivelező félbevágjuk, és a feleket szedjük szét.
tehát a két fél fej kerül le, ezek egyből belekerülnek egy üstbe. Az üst az egy nagyobb edény, amiben már melegítve van a víz, ezt úgy hívják, hogy abalé, vagy abálólé, amiben mindazok a nyesedékek és húsdarabok és egyéb kerül bele, amit majd a későbbiekben a disznósajthoz és a hurkához fogunk felhasználni. Y Ötzi normalmente utiliza el segundo método, le hace, se eliminan las tripas y se corta el animal en dos. Así, en este caso, cortan 2 medias cabezas y esas al tiro van a una olla muy grande que ya tiene agua hirviendo y van tirando adentro partes de la cabeza y otros cortes de carne que se van generando y que se cuece en este líquido que va a ser insumo para queso de cabeza o para prietas. Ugye mondtam, hogy a fejet beletesszük az abálólébe, de a pofa részét, tehát az állat pofa részét, azt viszont nem tesszük bele. Cuando decía que echaban las medias cabezas de cerdo al agua, antes de echarlo completo, igual le sacan los pómulos, la carne de los pómulos. Mert hogy ezt külön meg szoktuk főzni. Ha emlékeznek rá, amikor ott voltam 2 éve, ha jól emlékszem, akkor csináltam egy olyat, hogy megfőztem fokhagymás vízben ezt a pofaszalonnát, és utána lepaprikáztuk, és úgy, amikor az kihűlt és megdermedt, akkor úgy ettük ezt a szalonnát. Ez kövesztett szalonna a neve, vagy csécsi szalonna. La carne de los pómulos se cuece aparte. Si alguno de ustedes se acuerda, probablemente hace 2 años Yoshi estaba allá y preparó este plato. Se cuece la carne de pómulo de cerdo con agua y con un poco de ajo. Una vez que se enfríe, se torna gelatinoso, se espolvorea con ajicolor y así se puede consumir. Nagyon finom egyébként, és hidegen reggelire, akár vacsorára is fogyasztható, mert tényleg nagyon finom. Ha emlékeznek rá, akkor tudják, hogy miről beszélek esetleg, aki ott volt ezen. Es un plato muy sabroso, se puede comer frío para el desayuno, para cena. Espero que alguno de los presentes haya estado ahí hace 2 años atrás y haya tenido la posibilidad de probarlo. Aztán a fej után ugye lassan lekerül a lapocka, lekerül a szalonna, oldalasok, sonkák szépen folyamatosan. Most a lapockának 2 dolgot lehet megtenni. Ugye a sonkát, a hátszott sonkát azt mindig füstölni szokták, azt máshol nem szokták használni. De a lapockát is van, aki füstöli, illetve a kolbász húsnak az anyagát adja leginkább. Una vez procesada la cabeza, vamos avanzando y vienen las costillas, el área de tórax, y vienen los muslos. De los muslos salen los jamones que siempre se ahuman, no se preparan de otra forma en general. La parte anterior, la costilla y tórax, pueden o ahumarse o también sirven como insumo para las longanizas. Igen, a levágott lapocka és sonka, illetve szalonna darabokat megformázzák. A formázás alatt, ami leesik belőle húsos, zsíros rész, annak 2 lehetősége van. Egyik vagy kerül a kolbászba, vagy pedig az abálólébe. Főleg a bőrös darabok kerülnek az abálólébe, mert hogy az a későbbiekben a hurkához és a disznósajthoz szükségelteti. En la medida que van haciendo los cortes de las costillas, de los muslos, de la grasa, siempre quedan pequeños pedazos, retazos. Esto que se generan durante el proceso o van a ser los insumos para las longanizas o van al agua que abálóli,
que mencionamos al inicio y que va a ser el insumo para las prietas o queso cabeza. Ebbe a lébe kerül bele a tüdő, ebbe a lébe kerül bele a szív és a máj is. También a este mismo líquido de cocción terminarán los pulmones, el corazón y el hígado. Amikor ezek megfőttek, akkor ugye a vízből kikerülnek, amikor kihűlt, akkor kicsontozásra kerül, és darálásra. Una vez cocidos estos retazos o pedazos de carne, se cuelan, se eliminan los huesos y se muele toda esta carne. Ebbe az abáló lébe, amiben a húsok és a zsírok voltak, abba kerül bele a rizs. El arroz se cocina en este mismo líquido que utilizamos para cocer los retazos de carne y grasa y piel. Ez fogja majd az alapját adni a májas és a véres hurkának, mert alapjában véve a leginkább közkedvelt hurkák a véres és a májas hurka. Y este arroz cocido en el líquido vamos a utilizar para elaborar las prietas con hígado o con sangre, que son las dos variantes más famosas y más comunes. Sok helyütt régen a rizst zsemlével helyettesítették, vagy valamilyen kenyérfélével. En muchos lugares antiguamente en vez de arroz utilizaban pan. Ami nem került feldolgozásra, illetve ami nem került az abálólébe, nem lesz belőle hurka, abból ugye vagy formázott, füstölni való áru lett, vagy pedig ment a kolbásznak valóba. Y como mencionamos recién, esos cortes que hacían y que no terminaban cocinándose en este líquido, o iban para ahumarse o constituían la base de las longanizas. Említettem az elején, hogy a vér reggelire szokták, ugye az a legelső dolog, ami kikerül az állatból, és ezt rögtön reggelire fogyasztották, de ahol nem használták, mondjuk nem készítettek hurkát, ott a májat is elkészítették, ahogy kikerült az állatból, azt is hagymán lesütötték, egyfajta bőlérmárként ebbe beletették akkor a szívet is több esetben, és ezt is így használták, és ami még nagyon fontos, hogy szoktak pecsenyét sütni. Na most pecsenyét sokféle lehet látni vásárlókban is, de az igazán klasszikusnak vett pecsenye, én azt gondolom, hogy a frissen levágott állatnak a húsából lehet készíteni. Mert teljesen más íze van akkor, amikor már kihűlt az állat, mikor már betettük a hűtőbe, vagy esetleg mikor 1-2 hét után vesszük elő. Tehát csak a frissnek van igazán olyan pecsenye íze, amit más nem tud. Les mencioné que normalmente lo primero que se preparaba era la sangre, el primer subproducto que se obtenía en el proceso y se comía para el desayuno. En algunas partes donde no se acostumbraban a hacer prietas, hacía lo mismo con el hígado, algunas veces combinándolo con corazón, se salteaba y se comía al tiro. Ahora, en muchas partes, parte del proceso era preparar la carne asada, pechenye en húngaro, que es siempre lo mejor que se puede comer en esta época, porque no sabe igual la carne del animal recién faenado y al tiro asado que una carne que ya se enfrió, ya pasó eventualmente días o semanas en un refrigerador o un congelador. Si quieren buena carne de cerdo asada, ese es el momento de comer. És akkor jön a sózás először. A sózásra gyakorlatilag az előkészített sonka, szalonnák kerülnek. Sok esetben az oldalast is, illetve más húst is, például a tarját is szokták az állatnak lesózni, illetve lefüstölni. A lényeg az, hogy elkezdődik a sózás az előkészített húsokkal, ezek megfelelő ideig kell sózni, megvan, hogy például a sonkát 5-6 hétig is sózzák, a szalonnát 3-4 hétig is sózzák. Ez attól is függ, hogy milyen vastag természetesen a hús.
és például a sonka esetében attól is függ, hogy a sonkában benne hagyjuk-e a csontot, vagy kivesszük bele a csontot, és magát csak a sonkahúst használjuk. Ne haragudj, öcsi, mi a tarja? Igen. A tarja, ez a gerincnél van a karaj, ugye a bordacsont alatt. Ugye a borda húzódik az állat hátán, az alatti húsrész, azt úgy hívjuk, hogy karaj. Annak a nyak fele folytatódó része az a tarja. Ez egy ilyen zsírosabb hús. Ugye a karaj az színhús, ez pedig egy ilyen zsírosabb hús. Pecsenyének nagyon szeretik használni, de füstölni is jó egyébként. Paso siguiente fue salar las carnes. Aquí se salaban los jamones, los tocinos, en algunos casos otro tipo de carnes. Uno mencionó tarja, le pregunté qué era porque, disculpen, pero no lo sabía. Es la parte... Es la bondiola, se llama. ¿Cómo se llama? Bondiola se le llama en... Bondiola, ok, acá. Muchas gracias, sí. Ya, la bondiola que es muy buena para asado, pero también muchas veces se ahumaban, se salaban. El proceso de salado tiene sus estrictas normas. Los distintos tipos de carne se salan por distinto tiempo. Por ejemplo, los jamones 5 o 6 semanas, los tocinos 3 o 4 semanas. También dependía, además, qué tan grueso fue el corte de carne, o en el caso de jamones, si se salaba con o sin hueso. És akkor itt most a sózást nagyon kiemelném, és most utalok vissza Uruguayba, ahol találkoztam a füstölés és egyáltalán halló, eltűntetek. Itt vagytok? Hallottok? Vagyunk. Jó, oké. Vagyunk, és élvezzük, és már nyílik az étvágy. Igen. Na, és akkor azért emelném ki ezt a dolgot, mert én ott egy kicsit szembesültem érdekes dolgokkal, ami nálunk másképp működik. Először is ugye láttam a füstölést, hogy hogyan próbálkoztak vele, de ott néztem a húsokat, mondom, látom, hogy itt van szalonna, ezt a szalonnát mikor lettek, mert ugye most volt a disznóvágás, hozzátok, de már látom, hogy ott lóg pár nap múlva az egész, és akkor hát mondta Fede, hogy 1-2 napot volt kicsit sózva, aztán bepaprikázták, és akkor fölkerült a füstel. Hát mondom, ez több sebből vérzik, mert ugye a sózás az egy nagyon fontos eljárás. Egyrészt, hogy minden káros anyag és a nedvesség gyakorlatilag eltávozzon megfelelően az állatnak a húsából, amit étkezésre fogunk használni. És akkor én említettem nekik, hogy nálunk ez hosszú folyamat eredménye, tehát nem egynapos egy disznóvágása, vagy 2 éppen a fogyasztásig, hanem van olyan, ami nagyon-nagyon hosszú idő alatt készül el. És ugye ennek az egyik folyamata a sózás, amit nem szabad elfelejteni, hogy az egy lényeges mind a káros anyagok, és mind pedig a nedvesség szempontjából. El proceso de salar es súper importante. Una cosa que le llamó la atención cuando estuvo de visita en Uruguay fue justamente esa parte del proceso. Cuando estaba viendo cómo ahumaban los tocinos, ¿cierto? En Uruguay, no le parecía el tocino un poco raro. Preguntó cuánto tiempo había sido salado. Y Fede le explicó 1 o 2 días, después lo espolvoreaban con ajicolor. Y en realidad, en opinión de Uchi, hay que darle más tiempo al proceso de salado. La sal, por un lado, extrae la humedad del producto, que es muy importante para su conservación, pero también elimina algunas impurezas o elementos nocivos. Por lo tanto, no hay que olvidar, hay que darle su tiempo. No podemos pensar que desde que faenamos al cerdo hasta que comemos los productos pueden pasar 1 o 2 días. Muchas veces aquí estamos hablando de periodos significativamente más largos. Gyakorlatilag a sózással előkészítjük a húst a későbbi tartósítási eljárásra,
ugye, ami vagy egyszerűen egy szárítás, mint ami régen volt, vagy illetve a füstölésnek a folyamatához készítjük elő. És akkor most egy kicsit mondd akkor ezt el, légy szíves. El objetivo de salar la carne era prepararla para la siguiente etapa de conservación, que normalmente, tradicionalmente consistía en el secado, pero también en ahumado. Nagyon fontosnak tartom azt, hogy jó minőségű legyen az a só, amit használok. Ne legyen kezelt só, ne legyen jódozott, ne legyen mindenféle eljárással, hanem a legtermészetesebb só legyen. Es muy importante la calidad de la sal en este proceso, que sea lo más natural posible, no sea iodada o tratada industrialmente. Én a szalonnát 2-2,5, maximum 3 hétig szoktam sózni. Ötchi sala los tocinos 2 semanas, 2 semanas y medio, máximo 3 semanas. A sonkát, azt viszont én úgy csinálom, hogy ugye a hagyományosan vett parasztsonka, azon rajta van a disznónak a comb része is, illetve a láb része. Ez a csülök, úgynevezett csülök. Én azt leszoktam venni róla, betetni, és ami a sonkában bent van, comb, csont, azt is kivetetem. És kiterítettem a sonkát, tehát gyakorlatilag az egész sonkában nincs egy darab csont sem. Ötchi cuando trabaja con los jamones, normalmente cuando uno compra en el campo como los perniles, contienen la parte de la pata del animal, no solo la parte fémur arriba. Entonces, él normalmente pide que le corten esa parte y además del muslo pide sacar el hueso. Por lo tanto, todo el jamón se puede extender y así hace el proceso de salar. Így egyrészt nem kell hosszú ideig sózni, 3-4 hét maximum elég neki, és ami még fontosabb ennél, hogy mivel nincs benne a csont, így az élősködők sem tudják úgy megtámadni. Például a légy nem tudja bekötni, hogy giliszták legyenek benne egyéb, hiszen nincs a csont mellett olyan rész, ahol nem tud megfelelően megsózni. Por un lado, preparar así el jamón implica que se puede salar por menos tiempo que entero. Podría cortarse a 3 o 4 semanas el proceso de salado, y por el otro lado evita que los parásitos lo ataquen, como por ejemplo que las moscas dejen sus larvas y los gusanos puedan subir dentro del jamón a lo largo del hueso. Általában ketté szoktuk utána venni ezt a csont nélküli sonkát, és így már könnyebb kezelni is. Normalmente cortan en 2 partes ese jamón deshuesado y así es mucho más fácil trabajar también con él. Amikor a sóban megfelelően eltelt az idő, akkor a sóból kiveszem és lemosom langyos vízbe a szalonnákat és a sonkákat. Cuando ya pasó suficiente tiempo dentro de sal, se sacan del sal los jamones, los tocinos y se lavan con agua tibia. Amikor lestam, utána egy éjszakára, vagy egy fél napra úgy szintén beleteszem, nem teljesen hideg, de nem is meleg, inkább egy ilyen langyos, majdnem hideg vízbe, hogy ázzon egy éjszakát. A só kijöjjön még belőle. Y después de lavarlo, se pone en agua ni fría ni caliente, más bien tibia, por una noche o por mediodía, para que se diluya y salga todo el sal que contiene. Amikor megázott ebbe a vízbe egy kicsit, utána kiveszem, ismét lemosom, és felkötözöm 2 napra. Y después de pasar por este proceso de remojo, se saca, se cuelga y se deja secar 2 días. Igen. Az kell, hogy ez a 2 nap alatt
lecsöpögjön, kiszáradjon egy kicsit a hús, hogy majd megfelelően a füstölés alatt befogja a füst. Y el objetivo de esa espera de 2 días es asegurarse que se seque bastante bien el producto y que pierda gran parte del agua. Nyilván különböző országokban és vidékekben teljesen más a klíma. Például egy hegyvidéken, vagy egy tengerparti párásabb levegőn, vagy éppen egy alföldi területen teljesen másképp viselkedik, másképp tud kiszáradni, és másképp fogja majd a füst is gyakorlatilag befogni ezt. Én ott, amikor Uruguayban voltam, akkor én mondtam, hogy nagyon rossz az, hogy párás a levegő, mert mindig nedves marad a hús, és a füst nem tud vele megfelelően összejönni. Mert ugye a füstnek 3 fontos feladata van. Egyrészt, hogy a nedvességtartalmat kiszedje egyenletesen, a még benne maradt, ugye, ami nem jött ki a sózás alatt, a még meglévő nedvesség egyenletesen eltávozzon, ezen kívül megfelelő aromát adjon, és harmadik, de nem utolsó sorban pedig egy tartósítási szerepét is fölvegye. De ha nincs megfelelő füst, akkor nincs megfelelő tartósítás. En el proceso de secado hay que tomar en cuenta el clima local, no es lo mismo secar la carne en un área montañosa o a la orilla de un lago o del mar o en mitad de una estepa. Cuando estuvo en Uruguay, comentó que no es muy bueno que el aire sea tan húmedo, porque si la carne conserva una humedad cuando pasamos al proceso de ahumado, sencillamente el humo no lo puede agarrar por ningún lado. Y ahumar cumple 3 funciones básicas. Por un lado, permite extraer uniformemente la humedad de la carne. También, por supuesto, le da el aroma característico y además lo conserva. Por lo tanto, es muy importante que la carne llegue a ahumar muy seca. Igen. Na most ugye talán említettem, hogy legalábbis Fedének mondtam, hogy találkoztam hasonló helyzettel, hogy ugye olyan ország, ahol nem tud kiszáradni, meg kellően párás a levegő, hogy ők úgy oldották meg, hogy a kamrába, ahol betették, vagy ahol belógatták már előre a füstölni való terméket, azt a ventilátorral próbálták lehúzni róla ezt a fajta nedvességet, és utána könnyebb volt már a füstölése is, ami ugye többféle is lehet gyakorlatilag a füstölés is. En Uruguay, que con su clima tan húmedo, vio una solución bastante interesante cuando colgaban los productos a ahumar en el espacio, en el ahumadero, usaban ventiladores para ayudar al proceso de secado, acelerar el proceso de secado. Igen, és hát ahogy mondtam, hogy a füstölés is lehet többféle, lehet meleg füst, lehet hideg füst, ez ugye a hőmérsékletétől függ, sőt, azt meg van forró füstölés is, nyilván ez az eltarthatóságát is szabályozza ezeknek a termékeknek. Na most, amit én ott Uruguayban láttam, az úgy gondolom, hogy ez a hideg füsttel történő füstölés, tehát amikor van egy külső helyszín, ahol gyakorlatilag a fa, vagy éppen annak a forgácsai vannak begyújtva, és a füst egy folyosón, egy csőből áramlik be a füstölni való térbe, de közben lehűl kellőképpen, tehát már a hideg füst érkezik be a füstölni való térbe. Hay distintos tipos de ahumado también, con humo frío, tibio, muy caliente. El tipo de ahumado incide, por supuesto, en la conservación de cada producto. Lo que él vio en Uruguay, que consistía en que el lugar donde se quemaba la madera o las astillas estaba separado del espacio donde estaban los productos para ahumar. El humo se canalizaba a través de unos tubos
y así entraba al espacio interior del ahumадero, y mientras pasaba por este tubo se enfrió lo suficientemente como para entrar como un humo frío. És van az a fajta füstölési eljárás, amikor gyakorlatilag a füstölni való térben történik a füstölés. Ezt nem kemény fával, hanem gyakorlatilag fűrészporral szokták. Meggyújtják a fűrészport, ami gyakorlatilag csak parázslik, nem ég, és ennek a füstjével történik a füstölés. Y está el otro método cuando el humo está en el mismo espacio dentro del ahumadero con los productos. Ahí normalmente no se usa madera, sino Fede fűrészport, tudod, hogy mondjuk? Aserrín. Aserrín, muchas gracias. Köszönöm. No se usa madera, sino aserrín, y con el humo generado por el aserrín se hace el proceso. Igen, ez egyfajta meleg füst gyakorlatilag. Na most minden füstölésnél nagyon fontos az, hogy nem lehet folyamatosan napokig füstölni, hanem mindig egy kicsit pihentetni kell a húst, illetve a füstölni való terméket. El proceso con el aserrín calificaría para un humo caliente. Ahora, no se puede ahumar continuamente por largo periodo a las carnes y los productos elaborados, siempre hay que dejar momentos para el descanso. Azt gondolom egyébként, hogy egy ilyen hideg füstnél, amit ők csinálnak, az akár 5-6 nap is szükségeltetik, egy ilyen melegebb füsthöz 2-3 nap is elég, de mindenképpen egy-egy ilyen éjszakára feltett, vagy egy napra feltett füstölés után mindig egy jó néhány órát, vagy ha azt mondom, mondjuk éjszakára füstön volt, akkor napközben egy picit pihentetem a húst. Nem kell kiszellőztetni, vagy feltétlenül kinyitni az ajtót, csak ne menjen be a füst, egy kicsit hadd pihenjen a hús. És utána megint újra kapjon egy füstöt, vagy még kétszer esetleg. Túl sokszor nem jó, mert akkor egyrészt megkeseredik. En el caso de humo frío, normalmente el proceso demoraría 5 o 6 días. En caso de humo caliente, probablemente 2 o 3 días serían suficientes. Ahora, si entre una noche a un día de ahumado conviene hacer una pausa. Por ejemplo, si estamos ahumando durante la noche, cortemos el ingreso de humo por varias horas durante el día. No es necesario ventilar el ahumadero, solo controlar la entrada de más humo. No nos conviene ahumar en exceso porque terminará dejando un dejo amargo. Láttam ott Uruguayban, hogy bepaprikázták a szalonnát, és úgy kezdték el füstölni. Nem tartom szerencsésnek, mert azt gondolom, hogy egyrészt nem tudja átjárni a füst kellően, hiszen lefogja a paprika, és ha nem kellően van füstölve, akkor még talán meg is keseredhet. És nem tudja azokat az aromákat bevinni a szalonnába, vagy akár a sonkába, amire szükség lett. Tehát én lehet, hogy inkább utána próbálkoznék azt a paprikás valamit föltenni rá. Observó en Uruguay que se espolvoreaban con ají color o con páprica los tocinos y así entraban al ahumedero. Considera que no es lo más recomendable. Por un lado, al cubrir la superficie del tocino con páprica, se evita que el humo penetre lo suficientemente dentro de la carne. Por otro lado, podría quedar amargo el páprico ají color. Por lo tanto, la recomendación sería más bien ponerle páprica una vez terminado el proceso de ahumado. Ami nagyon fontos még, hogy mindenképpen kemény fa és minőségi fa kell a füstöléshez, illetve annak a forgácsai. Ezek lehetnek bükk, tölgy, jéger vagy nyír. Általában ezekkel szoktak füstölni. Erre a puha fák, tehát ilyen akác,
féle nem igazán jó, mert ettől csak megfeketedik, és nem is igazán ad neki kellő ízt sem. Lo recomendable normalmente usar buena madera, maderas más duras. Les prometo buscar los nombres de las maderas, me supera, y enviar después en el chat. Pueden usar estas maderas, incluso sus astillas, pedazos más pequeños. No es recomendable trabajar con maderas blandas para ahumar. Beszéltem arról, hogy mindent felhasználunk ugye a disznónál, nem beszéltem még a kolbászról. És hogy mindent felhasználunk, a kolbász az ugye bélbe van beletöltve. Hát régen a belet nem dobták el, hanem felhasználták az összes belét, kellőképpen megtisztították. Nyilván előtte már nem etették annyit, hogy könnyű legyen ezt megtisztítani, de szépen meleg vízben és a késnek az élével óvatosan szépen kifaragták, kitisztították belőle a benne lévő szennyet, és gyakorlatilag ebbe töltötték. Ma már mindenféle eljárással kezelt vákuumfóliás ilyen beleket már lehet kapni, amik természetesen nem műanyagok, hanem fogyasztható, mert rendesen állati eredetű belek. Ya hablamos de los jamones, de los tocinos, ahora toca el turno a las longanicillas o longanizas. Como mencionaba, todo el animal se utilizaba y eso vale para sus tripas interiores. Las tripas se utilizan para elaboración de estos productos. Normalmente al cerdo unos días antes de la chaciná dan mucho menos de comer, facilitando el proceso de limpieza de sus tripas, que con mucho cuidado, con la ayuda de un cuchillo se podía eliminar el contenido de estas tripas, que después se lavaban con agua y así se utilizaban. Hoy día el mercado ya ofrece muchas alternativas, claro, no de plástico, hay muchas alternativas también del origen animal, virtualmente son tripas artificiales y que dan buen resultado. És ami ugye nagyon tetszett nekem, hogy ugye történik a fűszerezés a kolbászhoz, mielőtt töltve van, hogy nem darálás után fűszerezték, ha jól emlékszem, hanem még az összedarabolt húsokat fűszerezték be, azokat keverték kellőképpen össze, és utána került a darálóba, majd pedig a töltésre. Ez mindenképpen hasznos, mivel hogy sokkal jobban össze lehet így keverni egyrészt, és össze tudnak érni az ízek is. Tehát, hogyha van arra mód, hogy mondjuk egy-két órát áll is abba a fűszeres lében, nem is lében, hanem inkább fűszerben, nyilván levet fog ereszteni, akkor jobban átjárják az ízek. És teljesen más kép fog viselkedni a hús, illetve majd a füst után is teljesen más ízérzék lesz, mint hogyha nagyon frissen, gyorsan be van mondjuk például egy darált hús keverve. Observó también en Uruguay que mezclaban todos los aliños antes de moler la carne. Cuando aún estaban los retazos, cortes de carne, se alineaban estos y después se molía, lo que es muy buen procedimiento. Incluso se recomienda mezclar los retazos de carne y partes de carne 1 o 2 horas con los aliños. Los aliños logran que la carne suelte líquido y ese líquido ayuda a que los sabores penetren más la carne, resultando en un sabor mucho mejor que tomar una carne molida y alinearla y procesarla. Természetesen a darálás után ugye belekerül a bélbe, ennek is egy kicsit szikkadni kell, vagy legalábbis a levet kiereszteni magából, mielőtt fölkerül a füstre. A kolbásznak nem kell olyan sok időt talán, mint a sonkának és a szalonnának. Ami érdekes volt számomra Uruguayban, hogy egy ilyen paprikás, vagyis paprikára, vagy egy ilyen fűszerkeverékre öntöttek bort. Ezt egy kicsit hagyták, nem tudom, egy napig valameddig élelődni, és
ennek a paprikás boros lének gyakorlatilag csak a leszült levét még hozzáadták a kolbászhoz, amitől lett egy ilyen különleges íze. Nekem furcsa volt, mert én pont azt mondom, hogy ha kell, hogy a nedvesség eltűnjön belőle, akkor miért kell még hozzá nedvességet sokat adni? Nehezebben fog kicsöpögni, nehezebben fogja be majd a füst. Egyébként egy érdekes íze lett tőle. Ráadásul az a boros, ilyen paprikás, nem tudom én, ilyen fűszerkeverék, utána valaki, ott nem is tudom ki, készített húst, hogy bekente ezzel. Annyira finom volt, hogy szinte még itt van a számban az íze. Tehát érdekes volt. También observó en Uruguay, cuando ya está la carne aliñada, reposada y molida, se procede a rellenar las tripas con la carne. Antes de llevar las longanizas resultantes, hay que esperar un poco para que se seque la longaniza, para que salga la mayor cantidad de humedad posible. Como mencionamos, es la forma de asegurar que el ahumado puede realmente lograr su efecto. Se necesita menos tiempo la longaniza para ahumarse que, por ejemplo, los jamones o los tocinos. Vio una cosa muy curiosa en Uruguay. Preparaban páprica o ají color, probablemente algunos otros aliños, y le ponían vino y se dejaba reposar ese líquido, después se colaba y el líquido se adicionaba a la carne molida para las longanizas. Aunque el sabor que le dio fue muy interesante, le llamó la atención porque si el objetivo de todo el proceso de secado y ahumado es eliminar la humedad, él probablemente no recomendaría agregarle más líquido en cualquiera de sus formas. Ahora, hay que reconocer que después cuando hicieron un asado, también alguien embetunó la carne con este líquido y fue un sabor que hasta el día de hoy le quedó en el paladar. Most így végezetül közben fölteszem magamnak a kérdést, hogy a füstölt termék vajon káros vagy nem káros. Mert egyre többet hallani olyat, hogy rákkeltő, meg különböző betegségeknek az okozója, és akkor felteszem magamnak a kérdést, hogy vajon káros vagy nem káros az egészségre a füstölt áru. Azt gondolom, hogy van benne igazság. Egyrészt azt gondolom, ha nem kellően van előkészítve, ha nem kellően van füstölve, tehát ha mondjuk túl rossz füstöt kap, ha nem megfelelő faanyagból van, akkor elképzelhető, hogy ezektől a hatásoktól a hús másképp kezd viselkedni, esetleg olyan méreganyagok tudnak kijönni belőle, vagy belemenni, ami esetleg valamilyen képpen káros lehet. De ha belegondolok, hogy nagyszüleink és szüleink is ilyen élelmiszereken nőttek fel, akiknek semmiféle betegségük nem volt, akkor azt mondhatom, hogy igen, egészséges, és aki teheti, tegyen füstölt árut, vegyen részt disznóvágáson, hiszen hihetetlen nagy élmény, azt gondolom, egy ilyen szertartáson részt venni, és hát nagyjából ennyi, amit most így szerettem volna mondani. Remélem nem voltam unalmas. Para cerrar, me hago la pregunta si el ahumado es sano o no. Últimamente se lee mucho de que el ahumado de productos es cancerígeno, es peligroso. Por un lado, ¿cree que pueda tener algo de verdad esta afirmación? Si la carne o los productos no están bien elaborados, si la calidad del humo es deficiente, si se usa madera inadecuada, es posible que el proceso de ahumado genere que se queden o que se formen algunas toxinas en la carne, que no se conserve apropiadamente, y es por eso que podría ser peligroso. Por otro lado, consideramos que nuestros bisabuelos, abuelos, padres vivían a base de esa alimentación y
vivían bien y eran más sanos que nosotros. Por lo tanto, cree que bien hecho no debiera ser peligroso, es un acontecimiento que vale la pena vivenciar algunas veces y que forma parte de nuestras tradiciones. Con eso cierra la presentación, espera que lo hayan disfrutado y que no se hayan aburrido. Még utoljára annyit szeretnék mondani, hogy amikor itt voltam, vagy ott voltam ezen a disznóvágáson, láttam, hogy ez egy összeszokott társaság. Mégis, amikor én oda kerültem, engem úgy kezeltek, mintha mindig is ott lettem volna közöttük. Tehát abszolút nem külsőként éreztem magam. Úgyhogy én nagyon jól éreztem magam velük. Köszönöm szépen azt, hogy ott lehettem, és hogy megismerhettem őket. Antes de despedirse, quiere mencionar que cuando estuve en Uruguay, vio el grupo de personas que hacían la chacinada y al tiro le llamó la atención el unido que funcionó ese grupo. Se nota que son una comunidad muy cercana, pero principalmente lo que le gustó, que nunca lo hicieron sentir como alguien externo, sino participó en el proceso y compartió con todos como si fuera uno más de ellos, por lo cual está muy agradecido. Köszönjük szépen, öcsi! Azt hiszem, nagyon sok hasznos információt hallottunk, sok érdekességet, és átadom a szót Fedének, ő röviden beszámol arról, hogy zajlik idén a disznóvágás itt Uruguayban. Muchas gracias a Öchi por su presentación, nos entregó muchos consejos y buenos tips, y ahora pasamos la palabra a Federico para que nos cuente cómo fue la chacinada este año en Uruguay. Bueno, buenos días, buenas tardes, buenas noches, depende desde dónde estén conectados para todos. Mi nombre es Federico, yo soy integrante de la colonia húngara de Uruguay, soy integrante de la comisión directiva y también participo desde hace más de 25 años en lo que son las chacinadas en Uruguay. Voy a contar brevemente nada más cuál es la esencia de esto. Öchi describió en forma perfecta cuál fue todo el procedimiento que se hace, así que no voy a entrar en esos detalles. Bemutatkozik Fede, hogy az uruguayi közösség és a vezetőség tagja is, hogy már több mint 25 éve vesz részt a disznóöléseken, és hogy mivel te, Öcsi, már annyira részletesen elmagyarázta a folyamatot, nem fog erre visszatérni, hanem inkább a saját tapasztalatukról beszél majd. En primer lugar, mencionar que el disnotor en Uruguay o la chacinada es una actividad social de la colonia y es una actividad que en realidad es lo que con nosotros le consideramos lo más importante. Es una actividad que nuclea a un montón de gente que va a trabajar, es una actividad que se hace una única vez al año, también en invierno, obviamente por un tema geográfico, nuestro invierno es distinto, y la hacemos entre los meses de junio y agosto. Ki szeretné emelni, hogy Uruguayban a disznótor az egy közösségi tevékenység alapvetően. Itt van a súlya, évente egyszer csinálják, csak talán az egyik legfontosabb esemény az évben, és általában június és augusztus között csinálják itteni tért. Recordar la figura de esta persona adorada por nosotros, Lotzi Bachi, que el año pasado nos dejó por esta maldita pandemia y nos dejó con 94 años, y él estaba presente desde la primer chacinada que se hizo en nuestro club, y se hizo en forma ininterrumpida hasta el año pasado, que la tuvimos que suspender por la situación sanitaria. En la década del 50 fue la primer chacinada, o sea que ya es una tradición que en Uruguay lleva más de 70 años. Y Lotzi Bachi, hasta la chacinada anterior, en la cual Öchi también estuvo presente, él nos estuvo acompañando, y es parte del legado también de
de esta actividad que hacemos en la cual los más jóvenes vamos aprendiendo de los más veteranos de cómo se hace todo esto. A képen Laci bácsit látjuk, 94 éves korában sajnos elvesztettük a pandémia miatt. Laci bácsi az első a disznótorostól kezdve minden évben ott volt, kivéve tavaly, amikor első alkalommal függesztették föl ezt a hagyományt, ami az 50-es években indult, tehát több mint 70 éves. Ekkor minden bizonnyal te is ott voltál, öcsi. ¿Cómo empezó la chacinada? En realidad un montón de inmigrantes húngaros que llegaron a Uruguay, ellos en su país natal, en Hungría, sus padres o ellos mismos tenían esta costumbre, la siguieron haciendo también aquí en Uruguay. Muchos húngaros que vinieron a Montevideo fueron a vivir a lugares un poco separados del centro de la capital, en donde podían tener su terreno, su lugar donde criar chanchos y donde hacer todos estos productos. Y bueno, y una vez al año se empezó a hacer en el club mismo, en la propia institución, y en realidad la primera vez que se hizo fue para recaudar plata para la escuela húngara en aquel momento, y hoy en día es una de las actividades que nosotros organizamos con la cual más cantidad de plata juntamos, que obviamente va destinado a los fondos del club. Todos los que trabajamos en la chacinada, nuestro trabajo es 100% voluntario y es para seguir más que nada una tradición. Honnan ered ez a hagyomány? Az uruguayi magyar bevándorlók alapvetően csak tovább folytatták az otthoni hagyományaikat, a szülők családi hagyományokat. Sokan Montevidóban telepedtek le, de voltak olyanok is, akik vidéken találtak helyet, elkezdtek az állatokat nevelni, és utána értelemszerűen elkezdődtek a disznótorosok, addig, amíg valaki azt ajánlotta, hogy kezdjük el ezt a klubházban, vagy a magyar házban csinálni. Az első alkalommal a magyar iskola számára próbáltak ezzel pénzt szerezni. Ma ez a legsikeresebb pénzbefolyás szempontjából tevékenység. Mindenki, aki részt vesz, aki dolgozik, az önkéntesen ajánlja fel a munkaerejét. Y así como tenemos a Lotzi Bachi, también tenemos el otro extremo, las futuras generaciones que también participan de la chacinada, y ya ahora Rodrigo, que es este niño que está aquí, ya es un joven bastante más grande hasta ahora, pero él también habitualmente desde esta edad empiezan a participar de esto, de esta actividad, y bueno, justamente son un poco los que van renovando estas generaciones y van aprendiendo de estas tradiciones de los más grandes. És úgy, ahogy van Laci bácsink, itt vannak a fiatalok, a gyerekek, a jövő generáció. A Rodrigo, aki a képen van, ma már ennél azért jóval idősebb, már felcseperedett elég szépen, de nagyjából ez az a kor, amikor elkezdenek részt venni, és ezzel biztosítja a közösség azt is, hogy a hagyományokat átadják a fiatalabbaknak. El proceso es un poco el mismo. Nosotros antiguamente se faenaba al chancho, o sea, se mataba al chancho y se hacía todo el proceso. Hoy en día eso ya no ocurre, porque nuestro club, nuestra casa queda en el centro de la ciudad y es un poco difícil hacer todo eso, de traer chanchos vivos y poder matarlos ahí. Ya los chanchos vienen muertos, pero vienen de una granja donde es una persona a la cual conocemos que hace muchos años le compramos los chanchos, y habitualmente por chacinada vienen dependiendo del año, pero en promedio entre 2 a 4 o 5 chanchos por año. Hogy a képen látható, ugyanazt a módszert használják, amiről te is beszéltél, ugye a félbevágott sertésről.
Természetesen maga a disznóölés folyamatát nem tudják a Magyar Házban csinálni, mert ugye a város központjában van, ott azért egy disznót megölni elég nehézkes lenne. A disznót a gazdától veszik meg, a Montevideón kívül, ez egy ismert gazda, és ő maga öli le a malacot, és már csak a leölt malac jut be a Magyar Házba, és általában 2-4 malacot dolgoznak föl évente. Luego de eso viene un poco el proceso que decía Dochi, de acá están con el tema del vino, condimentando la carne que se corta. Este proceso es para hacer los chorizos o las longanizas, como quieran llamarlo, que se usan algunas partes de la carne del chancho, y luego otras partes se utilizan para hacer el queso de cerdo, las morcillas, etc. Itt, amit látunk, ez a kolbász tölteléknek az előkészítése, pont folyamatban van a fűszeres bor szűrése, amiről az előbb beszélt, és emellett persze csinálnak a disznósajtot is, és hurkákat. Esto es un poco el producto final de cómo queda toda esa mezcla condimentada con el páprica, con los distintos condimentos que lleva, y luego de ese proceso toda esta carne se muele y luego se empieza el proceso de embutidos, de embutir. Ez a képsorozat illusztrálja a folyamatot, bal szélén tehát a hús darabok fűszerezve, majd az állás után darálják őket, és az utolsó fotón már a töltés folyamata látszik. Bien, acá estamos también en el proceso que también se hace de embutir las morcillas. Nosotros hacemos morcillas de sangre y morcillas de hígado, también con recetas típicas húngaras, porque en Uruguay por lo menos es muy común también el tema de los embutidos. Hay muchos embutidos, pero con ya tradiciones más alemanas, más italianas, más españolas. Nosotros hacemos justamente recetas típicas húngaras. Realmente yo me imagino un poco que esto es como pasa con la receta más simple del mundo, que cada cual tiene su librito o su recetario, su forma de hacerlo. ¿Quién enseñó esto o de dónde vienen estas recetas? Realmente no lo sé, quién fue que las trajo. Lo cierto es que, por lo menos desde que yo tengo conciencia, siempre se hace de la misma manera. Itt látjuk a hurka töltés folyamatát. Fontos aláhúzni, hogy ez magyar recepttel készült, magyaros ízű hurka. Egyébként Uruguayban nagyon népszerűek a hurkák, de általában van németes, olaszos vagy spanyolos recept szerint. Most, hogy éppen kinek a receptje alapján készül ez a magyaros hurka, azt Fede nem tudja megmondani, de azt alá tudja támasztani, hogy amióta az eszély tudja, mindig ugyanazzal a recepttel csinálják az uruguayi házban a hurkákat. És csinálnak véreset és májasat is. Bien, este es un poco el proceso luego de que, cómo se hierven, un poco lo que hablaba Dochi de las cabezas, de los cueros, de los huesos, para separar la carne, más que nada en el proceso de lo que son las morcillas y el queso de cerdo. Tuvimos realmente en los últimos 2-3 años, y acá se ve, estamos con un toldo que llovió a mares, muchísimo llovió, justo los días en los cuales estábamos haciendo este proceso. Este proceso es un proceso que hacemos una vez al año. Generalmente nos lleva varios días hacerlo, unos 3-4 días, y generalmente todos lo programamos con tiempo porque tenemos que pedirnos días libres en el trabajo, en el estudio, para hacerlo. Y bueno, justo tuvimos la mala suerte de que en los últimos 2-3 años nos pasó esto de que llovió mucho, y bueno, y con todas las condiciones que contaba Dochi, de lo malo que es la humedad para esto, pero bueno, tuvimos que buscar alternativas como el tema de los ventiladores y otros,
para resolverlo. No todos los años es así, hay años que el tiempo está seco, pero bueno, vivimos en una ciudad que está al lado del mar y por lo general hay mucha humedad. A képen az Aválólé a fazékkal látható, ahova bekerülnek ugye ezek a húsdarabok, fej, stb. És a fotón látszik, hogy éppen iszonyatos módon esett. Normálisan vagy hagyományosan az egész disznóvágás 3-4 napig tart náluk, és akkor olyankor, akik dolgoznak, általában szabadságot vesznek ki a munkahelyükön. Na most az elmúlt 2-3 év alatt folyamatosan esett az eső, nagyon megnehezítve a szárítást, és ezért van ez a vászon is a fejük fölött, hogy vigyázzanak a húsra. Sajnos ez van, amikor valaki egy tengerparti városban él. Este es el producto final luego del ahumado. Esto es lo que está aquí, si ven mi visor, en su ángulo superior izquierdo son los colbas una vez ahumados. Y esto es lo otro que también se vende, que son el jurca, ¿verdad? La morcilla, en este caso la que se ve es la morcilla de hígado. Y el colbas que no se ahuma, que se deja fresco, que también se vende así. Y esto es un poco el producto final. Acá se ven las morcillas de sangre, las morcillas de hígado y el colbas fresco, y justamente la gente de la colonia viene al club en días estipulados y hacen la compra de todos los productos que quieren llevar. Az előző képen láttuk ugye a füstölt és nem füstölt kolbászokat és a májas hurkákat, ha nem tévedek. Itt meg a véres hurkákat, elől ugye hátul májas hurkát, füstöletlen nyers kolbász, és a közösség tagjai jönnek be a megadott időpontokon, és felvásárolják az elkészített termékeket. Por supuesto que lo que decimos, el Disnotor para nosotros tiene un componente social muy importante. El juntarnos es una de las actividades más esperadas del año para la colonia, porque más allá de trabajar, nos juntamos entre amigos, comemos juntos, tomamos algún palinca que otro, cocinamos y pasamos bien, y como ustedes ven las fotos también, las distintas generaciones que nos juntamos y compartimos una mesa, y es una de las actividades, de los puntos más importantes para nosotros de esta chacinada. Somos muy futboleros en Uruguay, a veces nos ha tocado ver algún partido también juntos en el momento de la chacinada, pero estos paisajes de encuentro, de comidas, es en realidad lo que prima durante estos 3 días que pasamos juntos haciendo esto. És mint említette, ez egy abszolút társasági esemény, talán a legfontosabb az évben, ahol nem csak együtt dolgoznak, nagyon keményen, hanem utána együtt is esznek, elfogy 1-2 pálinka fejenként, ugye, ahol együtt vannak különböző generációk, barátok, és ahol mindenki jól is érzi magát, és mivel nagyon foci drukkolók, már előfordult az is párszor, hogy egybeesett egy meccsel, akkor azt is megnézik közben, és ezért olyan fontos társasági élmény. Bien, ahora en este momento estamos en pleno proceso de chacinada en Uruguay. Lo comenzamos el fin de semana pasado. Estos colbas que ven acá son los que hicimos el sábado pasado, y todo esto es lo que hoy en día se está ahumando. En este momento calculamos que hoy a la noche va a ser el momento en que podamos sacar del ahumador todo esto. Retomamos el tema desde que hacía muchísimos años, o por lo menos desde que yo había empezado las chacinadas, no se hacía, de volver a hacer pancetas, de volver a hacer las bondiolas, eso es lo que estuvo mencionando hoy Ochi, de volver a hacer también los carrés. Eso no lo estábamos haciendo desde hacía, por lo menos que yo tenga noción, varias décadas. Y bueno, ahora un poco estuvimos experimentando de cómo volver a hacer eso. Se había perdido esas recetas, esa tradición, y Ochi nos estuvo un poco aconsejando de cómo hacer el tema de las pancetas. Estas pancetas que están viendo acá sí estuvieron
bajo sal unas 2-3 semanas, y el resto de los cortes también estuvieron unas 2-3 semanas en sal. Los vamos a tener hoy los sacaremos del ahumador y los vamos a poder probar capaz que en 1 o 2 semanas, y bueno, les contaremos cómo quedó. Y esta es la producción total de colbas de ahora, de este año, de la semana pasada, que es lo que está en este momento en ahumador. A képeken a teljes kolbász termés látszik, amit múlt hétvégén kezdtek el. Ezeket a kolbászokat éppen talán múlt szombaton készítették el, és azóta a füstölőben vannak, minden bizonnyal ma este fogják a füstölőből kihozni őket. Meghallgatták a tanácsaidat, ezek a szalonnák legalább 2-3 hétig volt, ezeket a szalonnákat legalább 2-3 hétig sózták, a termékek más része is minden bizonnyal volt annyi időt sóban, és hogy előző évektől eltérően idén csináltak szalonnát, megcsinálták a tarját. ¿De qué es carré? El carey. ¿Pede? Tarja. Tarja es la bondiola, creo, y carey, creo que es un corte. Karaj, oké. Karaj. Korán kiejtett karaj volt, gracias. Tehát karajt és tarját is csináltak az idén. Gracias, Fede. Por favor. Bien, y bueno, esa es un poco la actividad que en realidad que se lleva adelante aquí en Uruguay, de cómo la llevamos adelante, una actividad de muchas décadas en el club, que para nosotros es un evento esperado durante todo el año, no solo por el tema de mantener la tradición y de los ingresos que implica para el club y de la actividad, sino también por todo lo social y todo lo que nos permite a nosotros como colonia y como familia, que nos sentimos, poder nuclearnos y poder compartir estos momentos. Nagyjából ez a rövid bemutató, hogy történt idén a disznóvágás disznótoros Uruguayban, ami egy több évtizedes hagyomány, ami egy nagyon várt esemény, és ahol nem csak a hagyományokat őrzik, hanem családok, közösség, barátok együtt lehetnek és élvezhetik egymás társaságát. Köszönjük szépen, Fede, még egyszer köszönjük Öcsinek is, és hát Katinak le a kalappal előtted, hogy végigfordítottad az egész előadást. Köszönjük neked is. Muchas gracias a Fede, muchas gracias a Öcsi por la presentación y eso. Köszönjük szépen. Van-e esetleg kérdése valakinek Öcsihez, Fedéhez? ¿Acaso alguien tiene preguntas para Öcsi o para Fede? Jó napot! Én kérem kérdezni, ha nem beszélem jól a magyarul, nem emlékezem. Ha van valami videó, ahol lehet látni, hogy csinálnak minden ezt. Köszönöm szépen. Pregunta si hay un video donde se pudiera ver el proceso completo. Szerintem a YouTube-on vannak ilyen videók, ahol nem mi ugyan, de valaki csinál és fölveszi ezeket a disznóvágásokat, és az elejétől a végéig lehet a folyamatokat megnézni. Van ilyen biztosan. De seguro habrá videos en el YouTube que muestren el proceso. Por cierto, no videos hechos por Öcsi, por ejemplo, pero de seguro cubriendo el proceso completo, con certeza. Be kell írni, hogy disznóvágás, és akkor ott biztosan egy disznótor, vagy falusi disznóvágás, hagyományos disznóvágás, ezekkel a szavakkal szerintem ki fog sok mindent adni. Sugiere buscar por las palabras disznóvágás, disznótor, lo voy a poner en el chat, hagyományos, tradicional, falusi, de campo, de seguro arrojará buenos resultados.
Una pequeña reseña histórica, si es posible. La particularidad de la reunión de los húngaros en la matanza del Chancho era muy importante en la década del 80, de muchos húngaros que se fueron en el 56 y volvían, y todas las familias en los pueblos los esperaban casualmente a modo de reunión familiar del año 80 en adelante. Eran momentos muy, muy emotivos de reencuentros familiares después de 20 y 30 años casi. Así que eso me trae a la memoria la matanza del Chancho. Pablo csak mesélni akar, el szeretné mesélni a saját élményeit, hogy az 50-es években kivándorlott magyarok utána a 80-as években hazatérve részt vettek nagy szeretettel ezeken a disznóöléseken, disznótorokon, úgyhogy számára ez a családdal való kapcsolat újravételét is jelképezi. Úgyhogy ez egy nagyon kedves hagyomány neki. Van-e esetleg még valakinek kérdése? Ha nincs több kérdés, akkor köszönjük szépen mindenkinek, aki velünk tartott ma, hogyha nem tudom, ha valaki lemaradt róla és érdeklődik, akkor vissza lehet nézni majd az előadást a Lamos YouTube csatornáján. Que si no hay más preguntas, entonces daríamos por cerrar la presentación de hoy. Recuerden que el video se subirá al canal YouTube de Lamos y si quedaron con dudas pueden volver a ver. Köszönöm szépen. Sziasztok! Köszönjük szépen. Sziasztok. Ciao, ciao.